Mekkora dolog szerinted egy magyar válogatott játékosnak, hogy hazai pályán a Puskás stadionban játszott Európa-bajnoki csoportmérkőzést? Hát óriási dolog, és főleg úgy, hogy kétszer egymás után megismételte ez a válogatott az, hogy kijutottak az Európa-bajnokságra. Nyilván hazai közönség, ha telt ház lesz, akkor egy óriási élmény lehet a játékosok számára az, hogy hazai pályán ilyen csoportba kerülve egy jó világbajnokok ellen, Európa-bajnokok ellen tud játszani, és hát minden játékos, én azt gondolom, hogy meg tudja mutatni azt, hogy mire képes. Igen, Európa-bajnokok ellen ugye Portugália, és te játszottál Portugáliában. Mennyit változott szerinted azóta egyébként a portugál futball? Mindig voltak jó futballistáik és világklasszisok, tehát most ugye bár van a Ronaldo, de annak idején is voltak a Domingoszék, Viktor Bajáik védett a portugál válogatottba, úgyhogy, de ezek egységesek, tehát én azt gondolom, hogy minden játékos világhírű klubokba játszanak, és nem lesz könnyű, nekik se lesz könnyű a csoportba, ugyebár, de én azt gondolom, hogy ez a magyar válogatott mindenre képes, úgyhogy én bízok benne, hogy meg fogják őket fogni. Akkor megint lehet egy olyan bravúr, mint 5 éve a 3-3 a csapat. Az egy óriási dolog volt, tényleg azt a tévén néztem, és ez egy nagyon, nagyon jó mérkőzés volt a Gerzsónak, meg a Balázsnak a menetelése, tehát azok nagyon, nagyon jó mérkőzés volt. Én bízok benne, legyen sok gólos, akkor maradjon az ugyanaz a 3-3. Vannak ugye falisták is a keretben, akik szerepet kapnak, ugye Dibu Sztovrencsics, Sigér, az ő szerepükről mit gondolsz a válogatottban? Hát gondolom, hogy a kapitány el fogja dönteni, tehát nekik azért folyamatosan lesz egy felkészülés, és ki milyen állapotban lesz. Remélem, hogy nem lesznek a játékosok, akik most már el fogják kapni ezt a vírus, és teljes kerettel tudnak koncentrálni erre a feladatra. Biztos vagyok benne, hogy a Geri is, és a Botka is szerephez fognak jutni ezen ott a három mérkőzés alatt. Természetesen a Dénesnek az egy picit nehezebb, hiszen azért a Gulácsi jó formában van és jó véd a Bundesligába. De mondom még egyszer, majd a Rossi el fogja dönteni, hogy ki kap lehetőséget, de aki kap lehetőséget, annak mindenképp akár 5, akár 10, 15 perc, 50 perc fél idő bizonyítani kell mindenkinek. Ha már Marco Rossi, szerinted mi az ő titka? Hát én úgy hallottam, bár még személyesen nem tudtam vele beszélni, hogy egy egyenes pali, és nyilván vannak elvei, és azokat a játékosokat próbálja játszatni, akik folyamatosan játék lehetőséget kapnak a csapatjukba. Úgyhogy ez is a titok nyitja. Én azt gondolom, hogy folyamatosan a játékosok játszanak, akik a csapatukban nagyon jó szerepelnek, külföldi bajnokságban, vagy itt Magyarországon, és mindig össze tudja újrakni a csapatot, hogy remélem, hogy lesz benne azért örömünk most a nyár folyamán. Te látszom, hogy a válogatottban olyan klasszikus irányítót, aki te is voltál, tehát aki azt a talán már kiveszőben lévő... Hát most ez a Szoboszlai Dominik lenne, ugyebár azért vannak jó futballisták, lehet látni, jól mondjuk a Sallai, ő nem egy irányító pozícióban van, de a Kalmár is sajnos kiesett, ő lehetne még a másik, aki ugyanilyen irányító szerepkörben van. Most már ugyebár más a világ, hiszen azért most már vannak védekező játékosok, vannak támadók, és így együtt működik a csapat. Rább lehet jutni ebből a csoportból? Reálisan kell nézni nyilván, tehát nem mi vagyunk az esélyesek, a csoport esélyesei, de ez a válogatott azért már nagyon sokszor megmutatta azt, hogy jól tud szerepelni, és miért ne? Hát bízunk benne természetesen.